Sziasztok, Lirce vagyok! Úristen! Kitört a világ vége Budapesten! Mindenki meghal! Mindenhol! Letört fák! Úristen, Sharknado! Sharknado! Úristen! Mi folyik itt? Kisgyerek lopja haza a fát, hogy tudjon főzni, vagy mi sütni. Úristen! Hogy tudjon otthon meleget csinálni, kitört az apokalipszis. Mindenki hagyja el a várost. Milliós hosszú sorok. Szól a mentő. Káosz van. Itt a világ vége! Az árkádnál azt láttam, hogy pár gyerek fogta, letépkedték a zászlókat és lopták a zászlót. Ez a gyerek lopja a fát haza, hogy fűtsön, mert nincs elektromosság. Mindenki hagyja el a várost. Apokalipszis van. Úristen! Apokalipszis! Apokalipszis van! Sárgán villognak, sehogy nem villognak, mert nincs áram! Úristen! Apokalipszis! Ha ezt látja valaki, ha ezt a videót látja valaki, aki túlélte a budapesti apokalipszist, faszom, nem értem, na, aki ezt túlélte, az jelezzen. Szólnak mindenhonnan a rendőrmentő autók. Azt hiszem, itt a világ vége. Ez nem egy szimpla dugó. Az ég. Kitört a világ vége? Ott is mennyien vannak. Meg fogunk halni. Aki túléli, kérem jelezzen. Sajnos nem fogja senki túlélni a rohadt nagy apokalipszist. Megint elkezdett esni az eső. De ez már savas eső. A kezem! Úristen, a vonatok se járnak. A repülők. Basszus, szegény emberek, akik repülővel utaznak. Sharknado lesz velük. Meg Sky, vagy mi Shark Sky, vagy nem tudom mi annak a neve. Mindenhol mentőtűzoltó, rendőrhelikopterek. Úristen, meghalunk. Senki nem hal meg. Úristen, már berohadt az egész minden. Szerintem képeket is berakok még, de sajnos itt mindenki meg fog halni. Sajnálom. Lirce voltam, többet nem lesz videó, hogy csak ha túlélem. Villamosok nem járnak. A budapesti nagy vihar, egy villamos. Csoda! Egy villamos jár. Ez az utolsó. Az emberek már fél órája állnak a megállóba. Tűzoltóautó. – 6 millió kilométeres dugó. Sajnálom, emberek. Ennyi volt a világunk. Itt a vége. Sajnálom. Sziasztok.